Sziasztok! Lássuk, hogy milyen tanács érkezik a mai napra, milyen tanácsot kapunk a mai napra. Kijött az érmék 8-asa, az erő és az érmék apródja. Röviden és tömören annyi, hogy nyugodjunk meg, lesz elég erőnk ahhoz, hogy dolgozzunk, minden, ami szükséges, bele tudjuk tenni ebbe a munkába, bármit is csinálunk, és pont. Ennyi. De igen, szóval valóban a lényeg ez, bár ugye az érmék apródjával azt is jelenti, hogy egy egészen új dolgot is meg kell tanuljunk, vagy lehet, hogy meg kell tanuljunk ahhoz, hogy ezt a nagyon produktív, nagyon eredményes munkát sikerrel tudjuk megcsinálni, és lehet, hogy ehhez a tanuláshoz kell nagyon sok erőt, vagy magunkon erőt venni, mert már úgy nem szeretnénk tanulni, vagy azt reméltük, hogy már nekünk nem kell tanulni, mert mi olyan profik vagyunk ebben a munkában, amit végzünk, mondom cinikusan, de ilyenről is szó lehet, és azt mondja a tanács, hogy ne riadjunk vissza attól, hogy új dologgal találjuk szembe magunkat, ne riadjunk vissza, hogyha valami olyannal szembesülünk, amitől már régóta tartunk, de tudjuk, hogy előmozdítaná az életünket, előmozdítaná a munkánkat, bármelyik területét az életünknek, és a lapok alapján tényleg arról van szó, hogy vegyünk erőt magunkon, és ne féljünk tovább ettől, hanem fogjunk bele rajta, és csináljuk, és akkor meg lesz az eredménye. Ha hiszed, ha nem, ez akkor is így lesz, hogy meg lesz az eredménye. De lássuk, hogy kapunk-e hozzá valamilyen kiegészítő információt, hogy mi jelent itt az érmék 8-asa. Az érmék 8-asa kijött rá a lóhere és a medve, és az erőlapjára milyen információt kapunk még pluszba. A róka és a hajó helyett a felhő, és az érmék apródjára a lílium és a kereszt. És nem véletlenül mondtam a hajót, valószínűleg egy ilyen lassú átalakulásnak a része ez az, hogy merünk az erőnkbe állni, és felmerjük vállalni végre azt, akik vagyunk. És a érmék apródjára ugye kijött a lílium és a keresztlapja, az azt jelenti, hogy legyünk nyitottak arra, hogy belevágjunk valami új dologba. Ne egy ilyen, tehát nem egy sötét dologba, hanem valami tisztába, tehát valami új dolognak a megtanulásába, vagy valami új módszert a munkánkhoz, a főzéshez, a gyerekneveléshez, az életvitelünkhöz. Tanuljunk meg valami újat, valami szépet, amihez mondjuk kell némi erőfeszítés. Tehát nem csak úgy, hogy beesik az ajtón a papír, hogy ja, megcsináltad ezt a képzést, és kész van, hanem hogy tegyünk is érte. Egy olyan típusút, és ehhez kell erő. Tehát ezt, hogy kell erőt belefektetnünk ahhoz, hogy ezt az új ismeretet megszerezzük, és elképzelhető, hogy néhány nyatok esetében, néhány alkalommal előfordult már, hogy
hát ilyen látszólag ott voltunk egy képzésen, és látszólag meg is lett annak a papírja, mondjuk, hogy elvégeztük, de ez csak ilyen látszólag, és valójában nem tettük bele azt a munkát, amit kellett volna. Viszont most kifejezetten az a mai tanács, hogy ezt ne spóroljuk el. Ezeket a mismásolást, a félig csinálok meg dolgot, vagy halogatást, hogy úgy is jó lesz, eddig is el voltam vele, ezt a hozzáállást, ezt a mentalitást cseréljük most le egy őszintébb, egy tisztább dologra, hogy mindegy, hogy hány éves vagy, mindegy, hogy mennyi szakmai év van mögötted, mindegy, hogy milyen karrier tudsz magad mögött, tanulni sosem árt. És sokszor halljuk azt, hogy életünk végéig tanulunk, hallottuk ezt már 30 évvel ezelőtt is, de a mai nap, vagy a mai időszakban, vagy a mai korban, ebben a felgyorsult világunkban, ez meg kifejezetten igaz, hogy életünk végéig tanulni kell, és talán ez a legnagyobb tanács a mai napra, hogy ezt fogadjuk el, és ne tiltakozzunk ellene tovább, és ez olyan, hogyha erre képesek vagyunk, és képesek vagyunk megfogadni, és beleállni ebbe a változásba. Mindegy, mondom, mindegy, hogy az életünk melyik területén, ez nem csak a munkára vonatkozik. Ez vonatkozik olyan dologra is, hogy hallottam ilyet, hogy valaki azt mondta, hogy 45-50 évesen én már nem fogok megváltozni, de miért nem? Miért dobja el valaki mondjuk magától a következő 20 évet? Képzeld el csak, hogy mondjuk te 30-40-45-50 éves vagy, mindegy, hogy mennyi, az életednek a felét, vagy alig több, mint a felét élted le, és a másik fele még hátra van. És vannak benne olyan dolgok, vagy voltak benne olyan dolgok, amiken most lehetőséged adódik változtatni, és te gondolkodol rajta, hogy hát erre az időre már nem változtatok. És akkor leélsz még 30 évet abban a rendszerben, abban a gondolatvilágban, amiben a korábbit leélted. Holott itt a lehetőség. És akkor azt mondják az érmék 8-assal a lapok, hogy a lóher lapja meg a medve, az erő lapja. Tehát duplán kijön az erő. Hogy az egy nagyon szerencsés, nagyon pozitív változást hozna, hogyha ezt most megtennéd. Úgyhogy aki most ezt nézi, ezt a videót és hallja, akkor neki a mai tanács arról szól, hogy gondolja végig az életét, mire mondja azt, hogy én már ezen nem akarok változtatni, mert nekem már elegem van, és erre a kis időre már nem akarok meg jó lesz ez már így is. Honnan tudod, hogy mennyi az az idő? Lehet, hogy még 30 vagy 40 év. Sokkal több is lehet, mint amit már eddig megéltél. És lehet, igen, lehet, hogy sok erőt és energiát kell beletenni. Senki nem ígéri azt, hogy ezt könnyen meg lehet szerezni. Viszont azt mondják a lapok, hogyha beleteszed az erőt, beleteszed a hited, beleteszed a magadba vetett hited, hogy képes vagy ezt megcsinálni, és el is hiszed, hogy ez aztán utána jó lesz neked, és nem ámítod magad tovább bármivel, tehát azzal, hogy jó lesz ez így, meg eddig is kibírtam, majd csak kibírom ezután is. Ha ilyeneket, ezeket a mondásokat így félre söpröd az életedből, akkor egy nagyon-nagyon jó kis 20-30-40 év várhat még rád, és ez csak rajtad múlik, a te döntéseden. Ez a mai tanács.
Ezt fontold meg, kérlek, és dönts életedről úgy, ahogy az szerinted helyes, az szerinted jó. Én köszönöm, hogyha itt voltál, meghallgattad, köszönöm, ha lájkolsz, feliratkozol, és megírod, hogy neked mi erről a véleményed. Tényleg érdekel, tényleg kíváncsi vagyok, mert én szeretek tanulni. Sziasztok, minden jót!